A megyében 1840 gyerek indult az Rínyi Gordius matematika versenyen, amelynek eredményeit a Vásárosnaményi iskolában hirdették ki. Nekem szerencsém van, mert én már kicsikorom óta nagyon szeretem. Ez már így kiderült, és azért is mentem matek tagozatra. Egyébként, hogyha valaki szereti, és sokat csinálja, és sokat foglalkozik vele, akkor nem nehéz, mert érdekes, viszont akinek meg nem áll rá az agya, annak nagyon-nagyon nehéz tud lenni. A Vásárosnaményi iskolában az emelt szintű matematika oktatásnak hírneve és hagyománya van. A diákok minden évben kiemelkedő eredménnyel szerepelnek nem csak a helyi, de az országos döntőben is. A gyerekek felkészítésével az egész tanévben folyamatosan foglalkoznak. Előző évek feladatsorait megnézem, a matek tanárom ad fel házi feladatot, és ezeket megoldom. A versenyre felkészítő tanárok munkáját is jutalmazták. A megyei forduló eredményhirdetésén az Rínyi Ilona matematika verseny 25. jubileumát ünnepelték idén. Ezek a versenyek, ezek úgymond hírét viszik egy-egy településnek, hírét viszik a megyének, és azok a gyerekek, akik jól teljesítenek, ők pedig szintén Szabolcs-Szatmár-Bereg megye büszkeségeivé válhatnak, és reméljük, hogy majd az országos döntőkbe is tudnak majd olyan eredményeket elérni, amelyekre méltán lehetünk büszkék. A matematikában tehetséges gyermekekért alapítvány 1990-ben indította útjára az Rínyi Ilona matematika versenyt, amelyre az általános iskola második osztályától a 12. osztályos tanulók nevezhetnek. A megyei körzeti fordulóból jutnak tovább a kecskeméti országos döntőbe, amelyet idén március 23-a és 25-e között rendeznek meg.